Mint látják, kedves nézőink, kedves hallgatóink, a csodálatos Liszt Ferenc Zeneakadémia épülete előtt állunk, ahol ma este is egy különleges koncertnek lehetnek a tanúi azok, akik jegyet váltottak erre az előadásra, egyébként telt házban. A MÁV Szimfonikus Zenekar, mely idén ünnepli alapításának 80. évfordulóját, ma tartja az ünnepi koncertet, ahol bemutatásra kerül ősbemutatóként Bánkövi Gyula Lokó című darabja, amelyet a szerző a vasúti személyszállítás 200. évfordulója alkalmából komponált. Természetesen nem Magyarországon indult el az első szerelvény az utasokkal, hanem Angliában. A második mű pedig a világhírű 9-szeres Grammy-díjas Wynton Marsalis trombita versenye, akit elsősorban a jazzzenészek ismernek, hiszen jazzmusikusként lett világhírű, de ő az a művész, aki klasszikus zenei műveket is komponál. Az ő darabját, a trombita versenyét Tarkövi Gábor fogja bemutatni, ő az est szólistája, aki Berlinből érkezett, a Berlin Filharmonikusok szólótrombitása volt közel 20 éven keresztül, és vele fogunk készíteni majd erről a darabról egy rövid interjút. Tartsanak velünk, már benn is vagyunk az épületben, ahol a nagyteremben a főpróba zajlik. Nézzünk be! Wynton Marsalis trombita versenyének véget ért a főpróbája, megérkezett a művészszobába Tarkövi Gábor, a világ egyik legjobb trombita művésze, akivel hát megtisztelő, hogy interjút készíthetünk. Hogy sikerült a főpróba? Azt hiszem, hogy jól. Természetesen most játszottuk először a darabot itt a teremben, ami mindig egy új dolog, meg be kell állni a hangzásnak, de azt hiszem, hogy jól sikerült, bár egy főpróba soha ne sikerüljön nagyon jól. Ezt úgy a zenész egy kicsit szereti. Úgyhogy de azt gondolom, hogy nagyon pozitív volt sok minden, amit nem lehetett tudni, hogy milyen, az a pozitív oldalára lendült, és azt hiszem, hogy a darabnak is van olyan kisugárzása, ami megérinti a publikumot. A Zeneakadémia színpadán mikor álltál utoljára, és milyen érzés volt újra visszatérni Berlinből? Hát nagyon jó, természetesen. Valamikor itt diplomáztam 91-ben, 91 novemberében, és azóta egy párszor játszottam, legutóbb olyan 15-16-ban a bécsi berlini kamarazenekarral, Denis Maciejevvel játszottuk a Sostakovics zongora trombita versenyt, és most megint természetesen nagyon jó itt lenni. Wynton Marsalis trombita versenyéről azt hiszem, hogy kevesen hallottak még a komoly zenekedvelői, vagy a klasszikus zenekedvelői. Az ő nevét viszont a jazzrajongók nagyon jól ismerik. Hogy került ő önnel kapcsolatban, és hogy került a MÁV Szimfonikus Zenekarhoz ennek a darabnak a magyarországi bemutatója? Wintonnal nagyon jó kapcsolatunk van azóta, amióta Berlinben, akkor még a Berlin Filharmonikusoknál dolgoztam, 2010-ben játszottunk egy programot együtt, az ő Swing szimfóniát és szimfóniáját, Swing szimfónia, ez azt hiszem a második szimfóniája, és azt mi mutattuk be Simon Rattle-vel. Ott volt az összes próbán, és nagyon dicsért, és én azt sem tudtam ezt hova tenni, mert ő nekem azért egy óriási példaképen volt, zeneileg, technikailag, kifejezésben, mindenképpen. Tehát ő természetesen Maurice Andréval nőttünk föl, de a fiatalok közül Wynton Marsalis volt. És egyszer csak ott volt, és azt mondta, hogy menjünk el együtt enni, és akkor elmentünk együtt enni, és azóta nagyon jó barátság alakult ki, ami nem azt jelenti, hogy minden héten beszélünk, hanem van, hogy fél évig nem, de hogyha találkozunk, akkor sokat és jókat. És aztán megtudtam, hogy ír egy trombita versenyt egy amerikai barátjának, Michael Saxnak írta, és ők is mutatták be a Clevelandi zenekarral. Ő, Michael Sax ott szólótrombitás Clevelandben. És aztán volt ennek a koncertnek egy megrendelői köre, a London Symphony,
a Svéd Rádiózenekar, a Verbier Fesztivál, aminek mindegyik fesztivál, mindegyik zenekarnak megvoltak a saját szólistái. Ebben én nem voltam benne, tehát a darabra várni kellett, amíg ezt műsorra lehetett tűzni, és ezért csak most. A darabot 2 éve írta, 2 éve is mutatták be, és én nagyon örülök, hogy ezt a magyar közönségnek is meg tudjuk mutatni. Először dolgozik a MÁV Szimfonikus Zenekarral, és Farkas Róbert karmesterrel, a zenekar vezető karmesterével. Milyen a közös munka ezzel a társulattal? Nagyon jó. Az az érzésem, hogy nagyon jó társulat, nagyon muzikálisan, szépen és pontosan játszanak, ami azt gondolom, hogy Farkas Róbert érdeme is. Őt is úgy ismertem meg, mint egy nagyon agilis, jó karmestert, jó zenekarnevelőt, legalábbis a beszélgetéseink alapján nekem ez jött le, és egyáltalán nem csalódtam, és örülök, hogy vele csináljuk ezt a első magyarországi bemutatót. A mű nehézsége az kihívást jelent? Több szempontból is kihívás. Egyrészt már 56 éves vagyok, és a trombitálás nem esik egyre könnyebben, hanem egyre nehezebb trombitálni, egyre többet kell azért tenni, hogy a trombita szépen szóljon, a technikákat nagyon sokat kell gyakorolni. Tehát én ezt a darabot azért már 1 éve ott tartom a kottáim között, és hogyha van egy kis időm, akkor mindig ezt gyakoroltam, de az utóbbi 5 hétben nagyon intenzíven. És hát vannak. Egyrészt az egyik nehézség, hogy a darab majdnem 40 perc. Tehát a legtöbb trombita verseny 15-20 perces, tehát ez kétszer olyan hosszú, kétszer olyan sokat kell trombitálni, kétszer olyan sokáig, ami állóképességben egy kihívás. Zeneileg, zenei értelemben mennyire asszociálhatunk a jazzre ebben az esetben? Én azt gondolom, hogy egy nagyon is, mert vannak nagyon sok jazzes elem van benne, Wynton természetesen jazzzenész, de azt se felejtsük el, ő kapott egy pár Grammy-díjat, azt hiszem 3, a klasszikus felvételei után, tehát azért ő mérföldköveket vett föl a klasszikus repertoárból. És ő azért nagyon a trombita tradíciót nagyon komolyan vette ebben a darabban. Tehát ezek természetesen az ő sokszínűsége a darabban is meglátszik. Számomra különleges volt, hogy 3 hangszer van ön körül, az ön kezében a főpróba alatt, és ott van egy nagyon szép piros kalap is. Milyen szerepük van? Hát a piros kalapnak annak egy hangzás szerepe van, az be van írva a kottába. Megmutatja? Ez a piros kalap, amit az ember... Belefújjak? Aha, igen. Erre használ, ez a negyedik tétel végén van. A 3 trombita pedig nekünk 2 fajta trombitánk van, a B és a C, azt szoktuk ilyen darabokban használni. Én 2 fajta B-t használok ebben a darabban, ezért van 3. Értem. Tehát 2 fajta B és egy C trombita. Szóval megvan mindennek a szerepe, és minden rendkívül fontos, tehát a 4 darab kellék nélkül nem működne az előadás. Nem, egyáltalán nem. Fantasztikus, köszönöm szépen. Nagyon sok sikert kívánok az esti magyarországi bemutatóhoz, és nagyon köszönöm, hogy beszélgethettünk. Nagyon köszönöm a meghívást.